Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi a jelenlegi helyzete, mit mutatnak erről a lapok, az energiák, és bele is kezdünk, úgyhogy lássuk, hogy van ez az X jelenleg, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi állapotáról, hogy van ő. Mit tudhatunk meg róla most, mi van vele? Úgy látom, hogy rengeteg félelmet keltő gondolata van. Úgy értem félelmet keltő, hogy ő magában olyanokra gondol, amitől a félelmei erősödnek, illetve ezek a félelmek lehetnek a veled kapcsolatosak is, hogy ilyenre gondolok, hogy félelmet keltő gondolatként, hogy már nem vársz rá, hogy már nem szereted, hogy talán nem is szeretted a múltban, tehát ilyen jellegű dolgokat gondol. Mindenképpen olyanok járnak a fejében, ami őt elbizonytalanítja, ami arra utal, hogy vajon mennyire megbízhat ő benned, és mennyire bízhat ő abban, ahogyan ketten voltatok. Illetve amin még sokat gondolkodhat, ha nagyon nagy a különbség az ő gyökerei és a te életviteled, a te nézőpontod között, vagy világnézeted között, akkor ezen is sokat aggodalmaskodhat, hogy azt hogy lehet összeegyeztetni, azt hogy lehet azt közös nevezőre hozni, és bizony ez is okoz neki olyan gondolatokat, ami megriasztja, illetve hát egyes esetekben kétségbe is ejtheti, hogy ezt hogy lehet megoldani. Na és akkor nézzük itt a féltékenységet, hogy mit tudhatunk meg erről. Lehetséges, hogy ugye már régóta nem találkoztatok, és az is lehet, hogy ő reménykedik abban, hogy lesz közöttetek valami olyan találkozás, ahol ezeket az érzéseket, ezeket a félelmeket, ezeket az aggodalmakat, ami benne van, annak ő hangot adhat. De az is lehet, hogy tulajdonképpen ezt fejben lejátsza. És ez sokkal gyakoribb, ez a fajta megközelítése, nem csak férfiaknál, a nőknél is, hogy mire odaérkezik, hogy lesz találkozás, ami ugye nem biztos, hogy holnap lesz, addigra elmúlik a bátorsága, elmegy belőle ez a gondolat, el is felejtkezik róla, hogy ő neki ilyen aggodalmai voltak. Nagyon sok esetben olyan is elő tud fordulni, hogy azért is felejti el, mert a találkozás öröme feletteti vele mindazt a sok kétséget, ami benne volt korábban. Na még a gondolatra kérnék szépen, hogy itt milyen gondolatai vannak még, hova akar utazni ez az ember. Lehetséges, hogy ami még lefoglalja mostanában, hogy ő szeretne egy olyan személyt, vagy annak a hatását magában hátrahagyni, aki mondjuk így a gondolatvilágára, a lelkére, az egész lényére rányomta a bélyegét eddig, vagy még mindig rányomja a bélyegét, és hogy ő ebben is gondolkodik, és talán emiatt is van itt ez a félelem benne, hogy ebben nem fog sikerre járni, hogy ez nem fog neki sikerülni, pedig nagyon-nagyon itt lenne már az ideje, és nagyon szükséges lenne, hogy ezt ő meglépje.
különösen miattad, de nem, tehát nincs meggyőződve arról, hogy ezt ő meg tudja oldani. Na, akkor megnézzük, hogy milyen gondolatok vannak veled kapcsolatosan. Ez következik. Az ő nézővel kapcsolatos gondolataira kérdezünk rá, tehát ez az ex hogyan gondol a nézőre, hogyan vélekedik róla, mit gondol vele kapcsolatosan. Ez itt most a kérdés. Milyen gondolatai vannak? Hát úgy tűnik elsősorban egy találkozásban gondolkodik, de lehet, hogy éppen beteg, vagy pedig olyan mértékben szeretné megújítani ezt a találkozást, hogy szinte teljes egészében egy más alapra helyezni a kettőtök újra találkozását. Hogyha ő ex, akkor mondjuk lehet, hogy pontosan amiatt, amit az előbb is látunk, hogy ő rengeteget gondolkodik a kettőtök világa közötti különbségen, és emiatt juthat arra az elhatározásra vagy döntésre, így az ő fejében, hogy itt egy teljesen új módon kell most találkozni. Megnézzük akkor, mit jelent itt ez a betegség. Az ösztönző az lehet a számára a veled kapcsolatos gondolataiban, illetve ennek, hogy megújulásra van szükség, hogy őt belül nagyon is emészti a vágy irántad, és nagyon is kellemes érzésekkel tölti el. Nem csak testi vágyak, hanem itt azért sokkal többről van szó, vagy legalábbis sokkal több mindent mutatnak a lapok. És akkor még a halálra kérnénk szépen, hogy mi ez az őrült nagy változás, kire vonatkozik. Ez az őrült nagy változás. Én azt gondolom, hogy itt abban a tekintetben is lehet változás az ő gondolatvilágában, hogy mi az, amit veszteségnek élne meg a szokásaival, az eddigi életstílusával kapcsolatosan, és mi az, amit ő hajlandó lenne beáldozni, és lehet, hogy ennek is köze van ahhoz, amit itt mondtam az előbb, hogy ő egy teljesen új módon szeretne vele találkozni, mert hogy lehet, hogy rájött arra, hogy ahogy régen volt, az neked sem, meg neki sem volt teljesen jó, illetve ha már rájött arra, hogy neked mi nem volt jó, akkor akár az is lehet, hogy figyelembe venné azokat a dolgokat, ami neked fontos. És ő ennek megfelelően értékelte azt, hogy számára mi az, ami veszteséget jelentene, hogy tudná ő a saját komfortzónáját megváltoztatni, ami akár kapcsolatban lehet az ígéretekkel is. Tehát az is lehet, hogy ő korábban rendszeresen csinált olyat, hogy nem tartotta be az ígéreteket veled szemben, vagy másokkal szemben sem. Tehát ez az, ami a valódi felnőtté válás, amikor megtartjuk az ígéretünket bármi áron, tehát amikor valaki hajlandó ezt így lazán kezelni, akkor ő még nagyon gyermeki módon éli meg az életet, és ez mindenkire érvényes. Tehát a valódi felelősségvállalás az itt kezdődik, hogy a kimondott szavaim azok a Szentírással egyenlőek, tehát hogy így nem csak beszélünk a levegőbe, hanem amit mondunk, az úgy is van.
ezt az asztrológiában a Szaturnusz bolygó jelöli, tehát hogy ott ő az, aki a felelősségvállalást mutatja, és hogyha nem vagyunk hajlandók ezt megtenni, akkor hiába van egyébként rendkívül jó állása a többi planétának, például a horoszkópunkban, azok nem fognak érvényesülni, mert a felelősségvállalás nélkül nincsen élet, mármint a nagy égi törvényszerűségek szerint. És ha már itt tartok, akkor mikor nézitek ezt a videót, akkor már elindult az új korszak, ami sokkal nagyobb jelentőségű, mint bárki gondolná. Ez egy több ezer éves új korszak nyitányának vagyunk most mi történelmi pillanatnak a tanúi. Ezt jó lenne, hogyha sokan megélnék, vagy megéreznék ennek a fontosságát, mert itt most lehetőségünk adódik, és támogatást kapunk, ő is, és mi mindannyian arra, hogy kevésbé a földi dolgokra fókuszáljunk, kevésbé az akaratom érvényesítésére fókuszáljak, és sokkal inkább megengedő legyek a teremtővel, az univerzum akaratával kapcsolatosan, és ne legyek ennyire egós, hogy de én azt akarom, tudjátok, amikor a gyerek hisztizik a boltban, hogy ő még ezt is akarja, meg azt is, biztos láttatok már ilyet. Szóval időnként én azt gondolom, hogy mindenki rajta kapja magát ugyanilyen viselkedésen, és ebből kellene sokkal-sokkal kevesebb, ezt fogják támogatni, sőt, bizonyos esetekben kikényszeríteni egyes embereknél, és akkor olyankor jön az, hogy hát miért ilyen rossz velem a teremtő, meg az univerzum, meg az élet, és amikor ez így megfogalmazódik bennünk, akkor mindig jó lenne, ha eszünkbe jutna, hogy azért, mert valamit másképp kellene csinálnunk, és változtatnunk kellene, mert hogy nem jó úton járunk. És most egy olyan kornak a pillanatait éljük, és tényleg a pillanatait, mert a mai nap délutánján léptünk ebbe az új korszakba, amit, mint ahogy már mondtam, 6000 évvel ezelőtt, bő 6000 évvel ezelőtt volt utoljára ilyen pillanat, amikor ilyen nagy korszakváltás történt, és talán itt ez a korszak, legalábbis a jelek szerint minden lehetőségünk meg lesz arra, hogy meglépjük ezt a nagy változást, hogy elengedjük már ezt a nagyon önző életet, és a földi dolgokra, például egy ilyenre fókuszáló életet. Tehát, hogy ez így nagyon jó, hogy megnézzük, hogy milyen energiák vannak, és hogy mit mutatnak a lapok, de ezek nem fogják megváltoztatni az életünket, azt mi magunk tehetjük meg, és jó lenne itt idáig eljutni, hogy csak mi magunk tudunk változtatni az életünkön. Ő is láthatóan rengeteget gondolkodik, és láthatóan nagy döntésekre jut. Ő beleáll, úgy látom, hogy itt a halállal, ő ebbe a hatalmas nagy változásba bele akar állni, és úgy, ahogy itt is mutatta azt, hogy ő egy teljesen új megközelítéssel akar közeledni, mint ami eddig volt. Na hát körülbelül ilyenről szól ez a mai induló új világkorszak, és ez tényleg így van, nem csak nagy szavak, bármennyire is. 6000 évvel ezelőtt, akkor még az egyiptomi birodalom működött leginkább, amiről tudunk, akkori emberek azért nem voltak ennyire tudatában annak, hogy milyen nagy dolog történik velük, körülöttük, viszont nekünk megadatott ez a kegyelem, és ezzel is talán jó lenne egy kicsit úgy elgondolkodni ezen, hogy micsoda szerencsések vagyunk, hogy ilyen pillanatot megélhetünk. Aztán majd azt, hogy használjuk fel, az majd kiderül, és mindenhogy az is, hogy ez az ex tulajdonképpen hogyan érez a néző iránt.
ez is kiderül mindjárt, hogy hogyan érez ez az ex a néző iránt. Hát úgy látszik, hogy újra és újra felötlik benne annak a lehetősége, hogy lehetne köztetek valami nagyon jó kis kapcsolat, nagyon jó kis elkötelezett, hosszú távra szóló kapcsolat, ami akár szerencsés és sikeres is lehetne, de valami miatt mindig kudarcba fullad, és itt megint megjelenik az érzéseinek a végén is az, hogy itt valami megújulásra volna szükség. Na nézzük akkor ezt a gyermeket, hogy mi az a megújulás. Hát, ő úgy érzi, hogy hát valamelyikőtöknek, vagy mindkettőtöknek abba kellene hagyni a bizonytalankodást. És ha erre rögtön rávágod azt, hogy te nem bizonytalankodsz, akkor figyelmetbe ajánlom, hogy ez bár a leginkább a földi síkot bemutató kártya, mégiscsak energiákról beszél, és mégiscsak ott van az, hogy amikor ezt így kapásból rávágjuk, hogy de hát én nem, akkor biztos lehetsz benne, hogy de igen. Én nekem nagyon nagy hatással volt rám az, amikor egy ilyet megkaptam, hogy én hogy viselkedek, vagy hogy mit csinálok, és akkor nem értettem, hiszen én úgy gondoltam, hogy én bizony akarok valakivel így együtt élni, és ő meg azt mondta, hogy ő meg nem engedem őt be. És ezt én nem értettem még akkor. Ma már értem, hogy energetikailag ő érzékelte, és azóta nekem ő ilyenben segít, hogy ő érzékelte nagyon is ezeket az energiákat, nagyon finoman rá tud érezni ezekre, és ő azt közölte, hogy én energetikailag bizony elzártam magamat tőle is, meg mindenki mástól is. De ez én akkor még nem értettem, és itt ugyanerről van szó, hogy itt nem csak a fizikai síkon kell ilyen nagy szavakkal és látszat dolgokkal mondani, hogy de én akarom, meg de én megteszek mindent, hanem energetikailag is, és azt nem lehet becsapni. Ha nincs bennünk tisztán meg őszintén az az érzés, akkor ezt nem lehet becsapni a másikat, és amit sokszor el szoktam mondani, hogy a férfiak nem a szavaknak és a külcsínnek hisznek, lehet, hogy pillanatokig be lehet őket ezzel csapni, ők sokkal inkább éreznek. Nekik az a tehetség van megadva, hogy ezeket az energiákat éreznek. A nők érzelmeket éreznek, a férfiak az energiáinkat érzik. Tehát azért van az, hogy egy nagyon kellemes külsejű hölgy, aki egyébként nagyon büszke arra, hogy ő egyedül mit ér el, hogy ő egyedül képes ezt mind megvalósítani, annak nincsen női energiája, annak nincs női kisugárzása, és azzal egy férfi nem tud mit kezdeni, és azért van olyan sok ilyen szingli is, mert hogy az energiájában meg pontosan nem azt sugározza ki, és ez van a háttérben, és ezen érdemes lenne elgondolkodni, hogy ezt hogy lehet megváltoztatni, meg lehet. Nagyon lassú munka árán, de meg lehet változtatni, és akkor nem kell hozzá ez a dekoratív külcsíny, hanem elég hozzá. Hát nem biztos, hogy sokan láttátok az Elfújta a szélt, vagy olvastátok. Ott ugye a Scarlett az egy nagyon temperamentumos, és nagyon is ezt a dekoratív személyt képviselte, aki ráadásul tényleg mindent el is tudott intézni, és ott volt Melanie, akit le is nézett azért, mert hogy ő olyan kis visszahúzódó, olyan kis csendes, viszont a Melanie az olyan nagyon női energiával rendelkező személy volt, most nem tudom miért
jelent meg itt ez a kép előttem, de hát valószínűleg ez nagyon szemlélteti azt, hogy mi a különbség a női energiákban. És itt ez nagyon összefügg, most úgy érzem azt, amit az előbb mondtam, tehát azt se véletlenül kellett elmondanom, hogy itt az ő érzéseiben is ő, ő azt érzi, hogy itt ezt a bizonytalankodást abba kellene hagyni ahhoz, hogy itt a kettőtök között ez a hosszú távú új kapcsolat megvalósulhasson. Még nézzük meg ezt a pénzt. Hogy itt mit tudhatunk meg. Lehetséges, hogy van bennetek is és benne is ilyen düh, harag, amiért a dolgok úgy alakulnak, ahogy, de mint ahogy az előbb is mondtam, nem tudnak, illetve bizonyos esetekben nem engedik meg azt, hogy két ember összekerüljön addig, ameddig ők egy szintet, egy változást el nem érnek, energetikai változást. Olyan, mint amikor két kéz össze akar kulcsolódni, de túl messze vannak, és ameddig ők nem érik el, biztos láttátok, most az jut megint képbe, az jött, hogy amikor valaki zuhan le, és a másik elkapja, ha nincs elég hosszan, nem tudja elég hosszan elkapni, akkor nem bírja megtartani, mert az ujjahegyek nem tudják, abban nem tudnak elég erőt kifejteni, sokkal stabilabb tartásra van szükség, és itt is arról van szó, hogy sokkal stabilabb változásra van szükség ahhoz, hogy ez az új elinduljon, és itt ez a bizonytalankodás elmaradjon, ami mint egy feltétel ahhoz, hogy itt meglegyen ez a hosszú távú tartós kapcsolódás, ami így már nagyon is szerencsés és nagyon is jól prosperáló lenne mindkettőtök számára, de ehhez fontosak a változások. Ma egy ilyen megkeresésre írtam, hogy amit kollektíven javasolhatok, az az, hogy mindenki vegye le a másikról a fókuszát, és saját magára helyezze át, mert például, ha el is érem itt, és akkor visszatérek ehhez, hogy a zuhanó embert el kell kapni, ha el is érem őt, és meg is tudom fogni, de ha nekem nincs erőm, akkor nem fogom tudni megtartani. És ez nagyon fontos, hogy én csak akkor tudok egy másik embernek erőt adni, ha én magam erős vagyok. Nem úgy hiszem, hogy van erőm, hanem én tutira erős vagyok. És sokszor nézünk ilyen filmeket, amikor ilyen csodás módon elkapják egymást, és megmentik a másikat, de ahhoz neki kell erőnek lenni, amit bármikor elő tud venni. És én ezért javaslom, hogy ne a másikat akarjuk fejleszteni, amíg mi gyöngék vagyunk. Ez nagyon fontos tanulsága lenne ennek is, mert ő is valahol lehet, hogy így nem fogalmazta meg magában, de tudja, hogy itt a bizonytalankodását, a félelmeit, amelyek őt ebben a negatív energiában tartják, azt ő neki át kell alakítani, fel kell dolgozni, és utána tud majd egy új szakaszt nyitni veled az életében. És akkor megnézzük akkor azt, hogy mi várható a következő 1-2 hétben. Ez az X és a néző között mire lehet számítani, mire számíthat a néző ettől az X-től a következő 1-2 hétben, mire számíthat a néző az X-től. No, hát
Én még azt is megkockáztatom, hogy azt mondom, hogy elég szerencsés időszak köszönthet valakikre, hát nem mondom, hogy mindenkire. Ezt így igazából nem azt érzékelem. Minden esetre azt igen, hogy jó néhány ember, aki most itt nézi ezt a videót, nekik kellemes fordulat érkezik, vagy igen, ebben a következő időszakban. Itt középen a házasságnak alapja van, ami így utalhat a kettőtök kapcsolatára is, de utalhat az ő jelenlegi, ha van neki jelenlegi kapcsolata, ami nem túl jól működik, és ahol átgondolásra kerülhet a sor. És mint mondtam, most különleges időket élünk energetikai szempontból, és nem lebecsülendő egyáltalán, hogy milyen energiák vesznek körül bennünket, mert próbálhatjuk mi emberi ésszel megfejteni azt, hogy most miért úgy vannak a dolgok, meg miért van annyi baleset, meg miért van ennyi tűzeset. Csak azért, mert úgy állnak azok a planéták az égen, azok az energiák, amelyek ezt hozzák, és a következő 1-2 hónap még biztosan ilyen nagy tűzijátékról fog szólni, és kifejezetten én itt most ilyen energetikai tűzijátékról beszélek, nem a hétköznapi valóságunkról, sőt, általában véve nem a hétköznapi valóságot szeretném mondani, hanem hogy mi hogyan tudunk egy sokkal szebb energetikai állapotba kerülni, ugyanis a mi pozitívabb energetikai állapotunkra tud a másik személy úgy csatlakozni, hogy ő is jobb állapotba kerül, és ezt még akkor is, hogyha nem hisszük el, akkor is így van, hogy azzal, hogy mi jól vagyunk, így energetikailag, akkor azzal a környezetünknek azt sugározzuk ki, és ugyanúgy, mint ahogy ez a gyertyalángja elvileg, én nem azért csináltam, hogy hőt termeljen, de mégis, mivel ég, ezért nekem termeli a hőt. Tehát, hogy így, mint egy melléktermék, és ez is az, mint egy melléktermék, hogyha ti jól érzitek magatokat, és nem a siránkozásra fókuszáltok, hanem arra, hogy nem a látszat jól érzésre, tehát nem a pozitív, legyünk pozitívak szlogenre, az úgy üres fecsegés az egész, hanem a valódi belső örömre fókuszálunk, akkor annak az a mellékterméke, hogy minden felmelegszik körülöttünk, és itt is ilyesmi. Energia lehetséges nagyon sok mindenkinél, és akkor megnézzük, hogy mit jelent itt ez a bíró. A bíró. Hát, itt nagyon nehéz az ő döntése abból a tekintetből, hogy ő lehet fél az ígéreteit megmásítani, illetve nagyon sok mindenkinél lehet az, hogy ő abban nevelkedett fel, hogy az ígéret szép szóval megtartják úgy jó, tehát hogy azt semmiképpen sem borítjuk fel, és pont ezért van benne a félelem, és ezért van is, hogy szinte lelkileg belebetegszik, nem most a betegségre kérek. Hát itt én azt látom, hogy ő neki valóban így a gyermekkorából, a gyökereiből van, előző inkarnációkból is származik ez a tartsd meg az ígéretet bármi áron, van bele, hát verték bele annak idején, és úgy meg van kövesedve benne, és ennek az átalakításán kell neki dolgozni, úgyhogy hogy tudja megtartani az ígéretét, és mégis tudjon ő változni. És a mai világnak ez a nagy kihívása, hogy hogyan tudunk megmaradni
a régi énünkkel, és mégis változni ahhoz, ami kell. Ezt viszont csak és kizárólag tudatszint, rezgésszint növeléssel tudjuk elérni. A földi síkon azt nem lehetséges, ahogyan eddig éltünk. Ezt teljességgel kizárt. De ehhez megkapjuk az energiákat, csak ne akarjuk vele szembe menni. És ő neki is ez a legfontosabb. És akkor itt elmondom, hogy hétfőn, 23-án este 6-kor ismét elengedés, élő bejelentkezés, és bármennyire is butaságnak tűnik számotokra, én a magam példájával tudom mondani, hogy én azzal kezdtem, és én annak köszönhetem a mai napig, mert én azt gyakorlom és csinálom a mai napig is, hogy azoktól a nehézségektől, ami az életemben jönnek, azoktól hogyan tudok megszabadulni, és hogyan tudok belülről örömöt megélni, mindennek dacára, bármi is történik. Ezért javaslom, hogy ingyenesen lehet regisztrálni, nem fizetős az egész, csak regisztrációhoz kötött, és csak azért, hogy tudjam kiküldeni az e-mailre az elérhetőséget, úgyhogy szeretettel várok ott mindenkit. Ne maradjatok le. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek ezt a videót is, és köszönöm a lájkot és a feliratkozást is, ha még nem vagytok feliratkozva. A kommenteket is elolvasgatom, és válaszolok, hogyha éppen olyanról van szó, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!